LC Romeo egyfélre sikerült leszállás után lassan 20 éve ragadt a szaloniki repülőtéren. A Tu-154-es sokáig gyakorlógép volt, de nemrég a reptérfejlesztések útjába került. Az LKK szerette volna megmenteni a hajtóműveit a Malév első, tavaly külső felújításon átesett Tu-154-ese számára. Szóban is megállapodtunk, ezt írásban is rögzítettük. Alapos előkészítés után egy 5 fős szakértői csapat utazott Görögországba. Hol mi belépőnkre vártunk, hol a fűnyíró emberek belépőjére, hol a kísérőnkre vártunk, várakozások kitöltötték szinte az egész hetünket. A küldetés azonban meghiúsult. A Malév 262-es járatát teljesítő Hotel Alfa Lima Charlie Romeo Tu-154-es 2000 júliusában szenvedett balesetet a görögországi Szalonikiben. A vizsgálat szerint a gép személyzete nem követte a légiforgalmi irányítók utasításait, nem engedte ki a gép futóműveit és nem olvasta fel az ellenőrző listát. Egy másik járat pilótája vette észre, hogy a landolásra készülő Malév gép futóművei behúzott állapotban vannak. Ekkor üvöltött bele a rádióba. A Tu-154-es futóművek nélkül földet ért, 12 másodpercen át 240 km/h sebességgel hasoncsúszott a repülőtér futópályáján, mire újra a levegőbe emelkedett. Körülbelül 15 perc múlva sikeresen landolt. A gép azonban olyan súlyos szerkezeti károkat szenvedett, hogy a légitársaság úgy döntött, nem hozza haza és nem javítja meg a Tu-154-est. LC Romeót ekkor félrevontatták és éveken át kiképzésre, valamint gyakorlatokra használták Szalonikiben. Annak idején a Hotel Alfa Lima India X-Ray lastromjelű Li-2-es sokat épült különböző berendezéseiből, a Légiközlekedési Kulturális Központ ennek a gépnek a hajtóműveit szerette volna megszerezni a tavaly külső felújításon átesett LC Aladár számára, ami a Malév első Tu-154-ese volt. Az önmagában egy nagyon hosszú ideig tartó folyamat volt, ameddig sikerült azt kinyomoznunk, hogy a repülőgép kinek a tulajdonában áll. Krausz Péter barátom adott egy jelzést, hogy ő úgy hallotta, hogy a helyi repülőklub tulajdonában van a repülőgép. Írtunk a repülőklubnak egy e-mailt, hogy ez a repülőgép láthatóan funkcióját vesztegel, van benne a hajtómű, nekünk van ez a gyönyörű projektünk, és hogy hát nagyon szeretnénk belőle a hajtóműveket, hogy mit gondolnak erről. A repülőklub vezetője reagált is, és hamar kiderült, hogy a Tu-154-es útban van. A Tesszaloniki repülőteret ugyanis a német Fraport AG fejleszti, az üzemeltető pedig bérleti díjat kért a klubtól azért az ingatlanért, ahol LC Romeo állt. A görög civil szervezetnek nem volt erre pénze, így nem maradt más hátra, mint a gép szétvágása. A munka meg is indult. A repülőgép szétvágását is megállította ez a repülőtér üzemeltető cég, mert hogy nem elég szakszerű az ő hozzáállásuk ehhez a kérdéshez, és egy nemzetközi repülőtéren csak úgy nem lehet vagdosni egy repülőt. A közös pont abban nyilvánult meg, és ez adott nagyon nagy bizodalmat bennünk, hogy ebből lesz is valami, hogy ők a mi részünkről azt kérték, hogy innen Magyarországról mi vigyünk szakértelmet ahhoz, hogy egy ilyen repülőgépet hogy kell szétvágni, és akkor ők cserébe, ha ezt meg tudjuk nekik adni, akkor egy fillért nem fognak kérni a hajtóművekért, és akkor ez a tranzakció így létre tud jönni. Az LKK a budapesti repülőtéri hivatásos tűzoltóparancsnoksághoz fordult, hiszen az itt dolgozók jól tudják, vészhelyzetben hogyan kell hozzányúlni egy repülőgéphez, és adott esetben hogyan kell szétbontani egy sárkányszerkezetet. A görög fél számos dokumentumot és működési engedélyt kért be a tűzoltóktól, hogy hitelesíteni tudják azokat a szakembereket a német üzemeltető cég felé, akik elrepülnek majd Szalonikibe. Hozzájuk csatlakozott két a Tu-154-esen nagy tapasztalatot szerzett műszaki kolléga, előzetesen pedig Somogyitó Dániel utazott ki részletes egyeztetésre. Szóban is megállapodtunk, ezt írásban is rögzítettük. Majd jött szeptember eleje, amikor jött a nagy hét, hogy így mondjuk, hogy Jambrik ezredes úr és csapata kiutazott Szalonikibe. Természetesen mondanom sem kell, hogy ez egy elég komoly logisztikai és anyagi
ráfordításokat is igénylő projekt. A megállapodás minden lényeges elemét írásba rögzítették, egy gondos előkészítés után egy vasárnapi napon megérkezett Görögországba a magyar csapat. Majdnem egy teljes nap ment el azzal, amíg megkapták a belépési engedélyeket a repülőtérre és bejutottak a repülőgéphez. Hát délutánra kiérkeztünk a TU-154-eshez, megszemléltük, megcsodáltuk, de mondták, hogy nem szabad még igazából semmit csinálni, mert még engedélyekre várunk. De előkészültünk, fölmentünk a gépre, mondhatnám azt, hogy újra nem nyúlhatunk ahhoz a repülőhöz, amire szerződés biztosított nekünk munkaterületet. Tehát jól tudtuk, hogy mire van szükség, ezeket átadtuk ki kérte tőlünk ezeket az információkat, mi kell, mégis mikor oda kikerültünk, minden új volt, amit mondtunk. Közben sikerült megállapodniuk a szaloniki repülőtéri tűzoltósággal is, hogy a magukkal vitt speciális szerszámokon kívül a munkát könnyítő további eszközöket is kaphatnak a helyi bázistól. Kaptunk tőlük egy megszerelt tűzoltósugarat, illetve minden tűzoltó felszerelést. Ám a csapatnak még ekkor sem sikerült hozzálátni a hajtóművek leszereléséhez, kezdtek sokasodni a problémák. Akkor kezdjünk hozzá. Nem lehet, mert a gép körül, ahogy említettem, mellkasig érő fűcsomók, karvastagságú gaz, ami inkább jellemző. És ez is azért lényeges momentum ebbe a történetbe, mert amikor elhangzott, hogy csak akkor kezdhetünk bármilyen munkához hozzá, ha a füvet lenyírták. Órákkal később 2 bolgár kertész érkezett a helyszínre szegényíróval, ami pár perc alatt meghibásodott. Ha jól emlékszem, 1 perc 54 másodperc múlva a szegényíró kifeküdt, és mondták, hogy hát ennek akkor vége. És nem letették, és nem történik semmi. A fűkaszákat a magyar szakemberek javították meg, de a területrendezés ennek ellenére sem indult meg. Nem sikerült nekik levágniuk a füvet, ellenben rengeteg haszonvasat gyűjtöttek ki a repülőgépből. Aztán a szerdai napon egyáltalán nem tudtunk bejutni a repülőtérre, tehát akkor hiába is várakoztunk kint, megjelent a kísérőnk, és a délelőtt folyamán közölte, hogy ma itt nem lesz munka, tehát szerdán egyáltalán nem mentünk be. Egy nappal később úgy tűnt, végre megtörni látszik a jég, de a helyzet nem sokat változott. Akkor már merültek fel a problémák, hogy hány tonnás daru kell, és mikorra. Hát na most még el se kezdtük a munkát, tehát ha most jön a daru, az nagyon jó, hogy itt van, de ugye teljesen fölösleges. Majd fogunk szólni akkor, ha eljutunk abba a munkafázisba, amikor úgy gondoljuk, hogy most már jó lesz, hogyha megfogja. És akkor így lesz minél gazdaságosabb a darunak a mérlése. Minden egyes kalapácsütésnél ugye mondták, hogy csöndbe kell lenni, mert nincs nagyon munkaengedélyünk. Hát hogy nem volna munkaengedélyünk? Miközben a tűzoltók nemzetközi engedélyé ment a vita, a görög partner elkezdett arra hivatkozni, hogy mégsem jók azok a biztosítások, amelyeket a megállapodás alapján a magyarok megkötöttek. Ezután a szárnyban lévő üzemanyag okozott problémát a görögöknek. Minden ilyen repülőgépben van üzemanyagmaradvány, ezért is egyeztettek a helyi tűzoltókkal. Ha esetleg kisebb tűz keletkezne, ami adott esetben természetes velejárója egy ilyen munkának, a szükséges felszerelés ott legyen a repülőgép mellett. Mondták, hogy nem jó, alá kell írnunk egy papírt, hogy nincs benne üzemanyag. Hát ezt nem írhatjuk alá, hiszen van benne üzemanyag. Akkor alá írjuk azt alá, hogy biztosan nem fog meggyulladni. Hát ezt sem írhatjuk alá, mert szóval nem látnoki képességekkel voltunk megállva, nem fel voltunk vértezve a munkához szükséges ismeretekkel. Egyszer csak halljuk, hogy baltával ütik szét a kábelkötegeket. Tehát az egy nagyon értékes a repülőgépek esetében, hogy tele van rézzel, és igen, nehéz egy ilyen karvastagságú kábelköteg, és ezeket menekítették. Nekünk nem szabad volt a csavarhúzóval se hangot okozni, ők meg baltával, pajszarokkal, kalapáccsal. Már maga a feljutás a hajtómű gondolához is ilyen nyaktörő mutatványnak bizonyult, de mégis felmásztunk, kivágtunk ott olyan ablakokat, amivel jól láthatóan meg tudtuk nézni, meg tudtuk mutatni, le tudtam fényképezni, mit szeretnék elvágni. 2 darab csapról volt szó, fönt 2 darab csapról lent, és még egy darab kötél kellett volna, meg egy daru, ami leveszi, és készen vagyunk. Tehát nagyjából egynapos történet lett volna az egész, ha mondjuk ezek a feltételek adottak. Csütörtök volt az egyetlen nap, amikor érdemi munkát tudtunk végezni. Amit haza tudtunk hozni alkatrészeket, azt csütörtökön sikerült. Hát hosszas munkával, tehát akkor tényleg én azt hiszem, hogy 10 órától 17 óráig tudtunk dolgozni a gépen folyamatosan.
akkor tudtuk kiszedni, de minden csak ilyen kézműves módszerekkel, tehát kézzel tudtuk kiszedni a szélvédőt, a műszerfalat. Mondtam, hogy hát most kéne akkor a darut majd valamikor, de mondta, hogy hát nem, darut már nem lehet. Ez miért nem lehet? Hát azért, mert neki már nincs több kompetenciája, mondta az Aeroklubnak a vezetője, mert eddig is 800 euróba került neki a daru bérlése. Darut nem láttunk, tehát a környéken se. Ezzel párhuzamosan az LKK Budapestről is igyekezett elérni a görög illetékeseket, sőt az LKK ügyvezetője, Somogyi Tóth Gábor beszélt a Fraport AG athéni főnökével is. Itt azt a hivatalos tájékoztatást kapta az LKK, hogy a repülőtér üzemeltetőn semmi sem múlik, ők támogatják a projektet. A válaszok csak is az Aeroklubnál keresendők. A párbeszéd ekkor a Zsák utcába jutott. Elkezdtek ködösíteni, elkezdtek nem válaszolni, elkezdtek nyilvánvalóan mellé beszélni. Az okok igazán nem derültek ki, hogy miért, de az ő hátterükben egy vaskereskedő állt, akinek az eurójelek villogtak a szemében, nyilvánvalóan, és azért az a 3 hajtómű, az egyenként ugye 2,2 tonna, vagy valahogy így, tehát ott azért számogathatott, valószínűleg mellé számolt, mert amíg ezt a hajtóművet szétszedik, a vashulladék értelmezhetően legyen elkülönítve, az olyan szakszerű munkát és annyi időt igényel, hogy valószínűleg semmire nem jutnak vele. Lehet, hogy ez állt a hátterébe, nem tudjuk, hogy mi állt a hátterébe, de egészen bizarr folyamat kezdődött el. Az a fajta ellenállás, amit ott tapasztaltunk, és az a fajta munkamorál, ez nagyon meglepő volt számunkra. Ez biztos, hogy minden nap döbbenettel töltötte el a csapat minden tagját. Hol itt vártunk, hol a mi belépőnkre vártunk, hol a fűnyíró emberek belépőjére, hol a kísérőnkre vártunk, hol arra, hogy csak egyszerűen felengedjenek minket a gépre, tehát a várakozások kitöltötték szinte az egész hetünket. Oda tolt az egyik kollégám egy lépcsőt a szélvédőhöz, hogy kívülről akkor megpróbáljuk befele betolni a 31 kilós szélvédőt. Eltolták. Lementem a fedélzetről, visszatoltam, fölmentem, rám üvöltöttek, szó se lehet róla, nem szabad. Megint visszatoltam, megint velem együtt elhúzták. Egyszer csak megmondták, hogy kedves Dániel, nem tudunk segíteni, nagyon sajnáljuk. Majd teljesen eltűntek. A végeredmény volt a döbbenet, hogy összesen egy bőrönbe belefért az a munka, amit 4 jól felkészült szakemberként tudjuk mondani magunkról, ezt mindenképpen tudtunk elvégezni. Ez egy hétre egy bőrönnyi cucc volt. Tehát, hogy összesen ennyit tudtunk alkotni. Picit engednek minket dolgozni, akkor tényleg szerintem sokkal előrébb lettünk volna. Ami a lényege volt, hogy ők a fémhulladékot el tudják vinni. Csak nem tudom, miért kellett akkor szerződést aláírni, nem tudom, miért volt belépünk, és úgy, hogy nem csináltunk semmit. Munkavégzésre kaptuk a beléptetést. Nem értem. Ez a eddigi pályafutásomnak az a része, amit aztán tényleg rohadtul nem értek, hogy mi miért történt. Illetve miért nem történt. LC Rómeót, a napvilágot látott hírek szerint végül az elmúlt év végén vágták szét. Az LKK a szaloniki eset után sem tett le arról, hogy hajtóműveket szerezzen LC Aladár számára. A repülőgép felújítása idén folytatódik. Ebben a repülőgépben a 3 helyet 2 hajtóművet fogunk tenni. Ez azért van így, mert ez a repülőgép a súlyponti helyzetét tekintve eleve rendkívül faroknehéz. Hogyha belepakolunk 3 hajtóművet úgy, hogy közben ugye ezt nem egyenlíti ki semmi az óra irányából, akkor nagyon könnyen fog esetleg fenékre ülni, azt mi nem szeretnénk. Tehát sok ilyen képet lehet látni a neten, mindenféle légitársaságoktól, a Malévnél is történt ilyen, hogy egyszerűen a repülőgép fenékre ült. Ezt mi szeretnénk elkerülni, ez egy fölösleges probléma. Ez az egyik ok, ami miatt 2 hajtóművet terveztünk bele eleve. A másik ok pedig az, hogy a 2-es hajtóműnek, hogyha a gondolát kinyitjuk a farok részen, ha nincs bent a hajtómű, mint egy katedrális úgy néz ki, olyan terek nyílnak meg, hogy az olyan látványos, amit mindenképpen látni kell az érdeklődőknek. A dr. Fülöp András nevére keresztelt TU-154-es hajtóművei végül Magyarországról érkeznek majd, az egyik Cseperről, a másik pedig Szolnokról. Mind a kettőt egyiket kisebb, a másikat hosszabb procedúra után az LKK meg tudta kapni. Ez egy nagyon nagy öröm, hiszen rövidesen ezek a hajtóművek belekerülhetnek az 1-es és a 3-as hajtómű gondoláiba. Ilyen módon a külső felújítás szinte teljes lesz, és majd kezdődhet a belső felújítás. Azt hiszem, az szintén egy külön történet, hogy az milyen módon kezdődött el, hol tart az ügy,
és milyen megoldásai lehetnek. Mi nagyon szeretnénk, hogyha az LC Aladárnak egy magyar pilótafülkéje lenne belátható időn belül.